Sziasztok! Most éppen ezen a sálon ügyködök. Szerintem ez is egy nagyon jó minta, úgyhogy akit érdekel, az megnézheti most, hogy hogyan készül. Közelebbről mutatom. Ez is egy nagyon jó kis 3D-s minta, tehát itt látszik, hogy ezek közé, a láncszemsorok közé be lehet nyúlni. Ilyen a hátulja. És ez a sál kétféle fonalból van. A fekete az egy egyszerű 100% akril fonal, 100 g, a másik fele pedig egy 100 g-os Katja Kundalini. Már majdnem készen van. Az eredetie a Pinteresten van fent. Nem tudom, hogy mi a neve, mert azt már nem láttam. Úgyhogy ez most a My Colorful Zebra lesz. Az alapja, hogyha kész van, akkor utána 2 sor ismétlődik folyamatosan. Az alap az itt, amit grafit szürkével jelöltem, tehát egy láncszemsor, egy ráhajtásos pálcasor, és még egy ráhajtás nélküli pálcákból és láncszemekből álló sor, utána pedig már csak a 2 soros ismétlések. Egy minta 12 szemből áll, plusz a szélén van 3 szem, tehát 3 szem, minta, aztán akár újabb minta. A lényeg az, hogy mind a 2 szélén 3 szem van. 2 ismétlésnél ez 27 szemmel való indítást jelent, 3 ismétlésnél pedig 39-et. Ez itt 3 ismétlés, tehát széle, 1 minta, 2 minta, 3 minta, és ugye a széle. Nektek most egy ismétléssel fogom megmutatni, tehát egy mintát fogok megmutatni, méghozzá úgy, hogy előről elkezdem az egészet, hogy egyszerű legyen. Először is csináljunk egy csomót, szerintem így a legegyszerűbb kezdeni. Tehát, hogyha egy mintát akarok, akkor az úgy fog ugye kinézni, hogy 3 a szélén, minta 3 a szélén, tehát ezt most összesen 15 szemmel fogom elkezdeni. Tehát 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. És itt az első pálca a következő sorban 3 láncszemmel van szokás szerint helyettesítve, tehát 1, 2, 3, ez ment az első szembe, a második szembe pedig már megy az egy ráhajtásos pálca. És ebből csináljuk meg a 15-öt. Az eredeti mintában egyébként nem
egy ráhajtásos pálcák vannak, hanem már eleve a ráhajtás nélküli pálcák és a láncszemek, de szerintem így egyszerűbb követni, hogy éppen hol tartunk. Egy, kettő, három, négy, öt, hat, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, és a szélső a 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15. Tehát megcsináltuk a láncszemsort, és megcsináltuk a 15 egyráhajtásos pálcát, és most jön ez a sor, ami ráhajtás nélküli pálcák és láncszemek. Tehát minden másodikban van egy rövid pálca. Fordulni mindig egy darab láncszemmel fordulunk, tehát minden sor végén egy láncszemmel fordulunk. Tehát egy láncszem, és aztán az első szembe megy egy rövid pálca, a második láncszem helyett, illetve a második szem helyett egy láncszem, ez ugye kimarad, ehelyett volt a láncszem, tehát ide a harmadikba jön a következő rövid pálca, negyedik helyett láncszem, rövid pálca, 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 láncszem, és az utolsóba, ami ugye ez a 3 láncszem volt, tehát ami az első pálcának felelt meg, abba megint egy rövid pálca. Oké. Tehát az alappal meg vagyunk, a láncszemsor, a pálcasor, és ez a rövid pálca láncszem sorra. Tehát itt tartunk. Most jön az, amit pirossal jelöltem, tehát ez az első ív. Fordulunk egy láncszemmel, és aztán szélső szembe egy rövid pálca, a láncszembe egy rövid pálca, és a következő rövid pálcába is egy rövid pálca. Tehát az első 3 szem, az 3 rövid pálca. Itt tartunk. Ezután jön 5 láncszem. 1, 2, 3, 4, 5 láncszem, és ezután megkeressük, hogy hol van ez a pálca, aminek a tetejébe bele fogunk szúrni, tehát ez a harmadik láncszem lesz innen, tehát itt az első,
itt a második, és itt a harmadik, tehát ide szúrok le, és csinálok egy rövid pálcát, aztán újabb 5 láncszem következik. 3, 4, 5, megvan az 5 láncszem, és megkeressük ezt a szemet, ami az 1, 2, harmadik rövid pálca lesz innen számolva, tehát 1, 2, 3. És ide jön a következő rövid pálca, ami most esetünkben egyszerű, mert ez már a szélső 3 szem lesz. Tehát rövid pálca a rövid pálcába, a láncszembe, és a rövid pálcába. Hoppá. Hogyha több mintával dolgoztok, akkor ugye egyszerű, mert ezután következik megint az 5 láncszem. Jelen esetben itt most ugye fordulok, mert szélén tartok, egy láncszemmel. Itt pedig jövünk vissza a kék soron, tehát 1, 2, 3 rövid pálca, és aztán, ahol ez az 5 láncszem volt, ott ugye látszik az alatta levő sor. Tehát a visszáján most látszik az alatta levő sor, tehát ezt a sort láthatjuk itt. Na most ezekbe a szemekbe kell föntről az egyráhajtásos pálcákat belerakni, 4-et. Tehát a láncszembe 1 pálca, ebbe a rövid pálcába 1 pálca, megint egy láncszem, 1 pálca, és megint egy rövid pálcába 1 pálca. Elértünk oda, ahol ez a leszúrás volt, tehát itt vagyunk, ahol ez a leszúrás volt, oda egy láncszem jön. És aztán folytatjuk ezt ugye kihagyva, még 4 pálcával. 1, a lyukba a következő, tehát 2, ide a 3, és a lyukba a 4, és kiértünk ehhez a szélső szemhez, ahol megint a 3 rövid pálcába 3 rövid pálca jön. 1, 2, 3. És tulajdonképpen ezzel meg is van a mintánk, ha megnézitek. Itt az első ív, és ezek a minták jönnek szépen egymás mellett. A következő, ahova majd a láncszemmel le fogunk szúrni, az ez a szem lesz itt. Tehát mindig egymás fölött ezek a szemek. A következő majd ez lesz. Tehát ezek, ahogy jönnek sorra, ahova látszik így, hogyha a 4 pálca között ott van az egy darab láncszem, ez, akkor mindig egyértelműen követhető, hogy hova lesz a következő leszúrás. És ezt a 2 sort kell ismételgetni. Na most megmutatom, hogy hogy néz ki mindez a már majdnem kész sálon.
amivel most itt tartok. Tehát ez egy 3 ismétléses sál, és most jön a színes sor. Tehát fordulok ugye egy láncszemmel, egy, kettő, 3 rövid pálca, egy, kettő, 3, 4, 5 láncszem. Itt látom, hogy hol van az a láncszem, ahova le kell szúrni. Tehát ide a rövid pálca. 1, 2, 3, 4, 5 láncszem. Egy, kettő, 3 rövid pálca a 3 rövid pálcába. 1, 2, 3, 4, 5 láncszem. Rövid pálca. 1, 2, 3, 4, 5 láncszem. Három rövid pálca a 3 rövid pálcába. Egy, kettő, 3, 4, 5 láncszem. Egy, kettő, 3, 4, 5 láncszem. És a szélső 3 rövid pálcába 3 rövid pálca. 2, 3. Tehát megcsináltuk ezt a 3 ívet. Fordulunk egy láncszemmel, a 3 rövid pálcába 3 rövid pálca, 1, 2, 3 rövid pálca, és az ív, ahol van, ott ugye jön a 4 egyráhajtásos pálca, láncszem, 4 egyráhajtásos pálca, tehát 1, 2, 3, 4, középen a láncszem, 1, 2, 3, 4, tehát megvan a 4, 1, 4, és a 3 rövid pálcába 1, 2, 3 rövid pálca, és aztán jön a következő motívum,
Tehát 1, 2, 3, 4, láncszem, 1, 2, 3 és 4, és a 3 rövid pálcába a 3 rövid pálca, 1, 2, 3, és a harmadik motívum, 1, 2, 3, 4, egy láncszem, 1, 2, 3, 4, és a 3 rövid pálcába a 3 rövid pálca. 1, 2, és 3. Itt, mivel én fordulok a színnel, mert két színből csinálom, ezért a harmadik, azaz a szélső rövid pálcát úgy húzom fel, hogy az előző fekete szállal együtt, tehát a szélszemnek ez lesz a vége. És itt a láncszem az már a feketével fog jönni. Tehát a fekete már a láncszem. És aztán indul a következő mintasor, a következő két soros minta. Tehát elkezdem még egyszer. Tehát 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Ide szúrok ugye le. Tehát innen egy rövid pálca. 1, 2, 3, 4, 5. A 3 rövid pálcába megy a 3 rövid pálca, tehát 1, 2, 3, és aztán következő motívum, tehát 5 láncszem, 1, 2, 3, 4, 5, ide szúrok le, egy rövid pálcával, 1, 2, 3, 4, 5, egy rövid pálca, két rövid pálca, 3 rövid pálca, és a harmadik motívum. 1, 2, 3, 4, 5 láncszem, ide szúrok le, rövid pálcával, 1, 2, 3, 4, 5 láncszem, és a szélére a 3 rövid pálcába a 3 rövid pálca, így fordulok egy láncszemmel a 3 rövid pálcába, 1, 2,
3 rövid pálca, és aztán a 4 pálca, egy láncszem, 4 pálca. Tehát 1, 2, 3, 4, egy ráhajtásos pálca, láncszem, és 4 egy ráhajtásos pálca, tehát 1, 2, 3, 4, tehát megvan a 4 pálca, egy láncszem, 4 pálca, itt a 3 rövid pálca, abba jön 3 rövid pálca. 1, 2, 3 rövid pálca, és újra a 4 egy ráhajtásos pálca, 1, 2, 3, 4, egy láncszem, 1, 2, 3, 4, aztán a 3 rövid pálca, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, egy láncszem, 1, 2, 3, 4, és a szélső 3 rövid pálcába a 3 rövid pálca, és mivel 2 soronként fordulok a színnel, ezért az utolsó szem fordulójánál a másik színt is fölveszem. És itt már megint a másik színnel fordulok a láncszemmel. És tulajdonképpen ennyi. Tehát a rövid pálcákba, a 3 rövid pálcákban mindig a 3 rövid pálca jön, és a láncszemsorok váltakoznak a pálcasorokkal, az egy ráhajtásos pálcasorokkal. Tulajdonképpen ennyi. Hogyha majd be akarom fejezni, akkor egyszerűen csak szerintem csinálok ugyanúgy, mint az elején, egy rövid pálcasort, akár rövid pálcasor láncszemmel váltakozva, és ennyi. És szerintem nagyon jó kis sálunk lesz belőle. Sziasztok!